hideg van nagyon, próbál csak meg millió baszni a kemény fagyon. Februárban menj a bálba, mulasd ki magad, verd a faszot egy kislányba, majd jó megtagad. Márciusban menj a paphoz és kér bocsánatot, de csak azért ne felejtsd el a kinaszagot. Áprilisban megérkeznek a vándorfecskék, akkor basznak legjobb ízű lányok menyecskék. Május már az 5. hó, kizöldel a fű, zöldeljen ki lábak között a lapos tető. Júniusban van kezdete az aratásnak, van is akkor nagy keletje a lánybaszásnak. Júniusban nagy meleg van, nagy ám a hőség, kell is akkor a nagy faszra erős kötőfék. Augusztusban takormánynak vágják az abot, mi jó kedve van a lánynak, ha jól megbaszol. Szeptemberben szüretelnek, folyik a sárga lé, illedelmes kemény fasszal állja lány elé. Októberben rukkolnak be az új regrutár, akkor sírnak keservesen a felcsinált kurván. Novemberben nagy hideg van, nagy a föld fagyja, akkor baszik térden állva huszár és paka. December az utolsó hó, itt az év vége, amely kislányt nem basztak meg, nem megy az égbe.